Puha! Sziasztok! Itt a karácsony, és ennek örömére hoztam nektek egy unboxing videót. A hátamnál látható rengeteg dobozt fogjuk most közösen kibontani, hogy megnézzük a következő időszakban milyen LEGO építéseket nézhettek a mi csatornánkon. Ha kíváncsiak vagytok, hogy milyen izgalmas LEGO készleteket tartalmaznak azok a dobozok, akkor tartsatok velem! Itt az ide, hogy bontsuk ki a készleteket. Na, honnan is kezdjük? Először is vegyük. Talán kezdjük ezzel. Többféle különböző csomag van, mindegyiknek más a története. Van, amit rendeltem, és van, ami teljesen más szempontból van itt nálam. Van, ami sajátom, és van, ami pedig nem nekem marad, de lássuk, hogy melyik is ez az első. Puha, azt hiszem, hogy ebben több kisebb lesz. Ebből a dobozból, ami érdekes, és az első, amit meg szeretnék mutatni nektek, az nem más, mint ez a kis virág kollekció a LEGO Icons-tól. Ez a 18 pluszos 10-329-es 758 darabos LEGO készlet. És még itt van egy csomó apróság. Van itt egy LEGO Brickheadsünk, egy Star Wars-os. És a többi, ami ebben a dobozban van, az már elajándékozásra fog kerülni. Van egy ilyen kis mini technik készlet, még egy mini technik készlet, ugye a dekor készlet, az ajándék dekor készlet, és végül, de nem utolsó sorban, megint csak egy mini technik készlet. Ez volt az első dobozban. Ezek közül ezt a LEGO Icons fogom nektek bemutatni, és ezt a Star Wars Brickheads figurát fogjuk majd megépíteni nem sokára. Jó, a következő doboz, ezeket egy picit mindig el is teszem. A következő doboz tartalma, azt hiszem, hogy sejtem, hogy mi lesz. Ez egy másik kisebb doboz. Ennek egy speciális története van, de egyszer lássuk, hogy az van-e benne, amire gondolok. És igen, az lesz, amire gondolok. Tehát, ami nem más, mint egy LEGO Dreams készlet, méghozzá az álomfalu, a 40657-es. Na már most ezt a LEGO Dreams készletet amúgy a LEGO Master TV műsorban nyertem, tehát elkészítettük egy kollégával a heti kihívást, tehát az álomszigetet építettük meg, és ott nyertük ezt a készletet, úgyhogy köszönöm szépen a LEGO Magyarország jóvoltából és az RTL Klubnak ezt a kis LEGO Dreams készletet. És akkor jöjjenek a nagyobbak. Kezdjük ezzel. Ez is egy nagyon különleges készlet. Nagyon kíváncsi vagyok rá. Hogy be van csomagolva. Ezt nem aprózták el. Tehát. Jó, ezt körbe is sikerült vágni. Csomagolópapír. Még több csomagolópapír. És ez a készlet. Még több csomagoló. És ez a készlet
a 400 és 2020-as kódszámú készlet, amit 2020-ban a LEGO az alkalmazottainak adott. Ez egy exkluzív kiadás, ezt nem lehetett kereskedelmi forgalomban megtalálni, és ez a LEGO Educationnek a 40. évfordulójára egy megemlékező készlet, úgyhogy ez kimondottan közel áll a szívemhez, és persze ez is egy karácsonyi készlet, úgyhogy pont aktuális. És végül a legnagyobb doboz, amire szintén nagyon kíváncsi vagyok, és alig várom, hogy összeépíthessem. Már régóta kiszemeltem, és most sikerült megszerezni. Ez már egy jóval jelentősebb méretű darab, amit már csak kijön. Ez a LEGO Ideas-os Grand Piano, a 18 pluszos 21 323-as 3662 darabos készlet, amit valószínűleg már ismertek, hát alig várom, hogy ezeket majd összeépíthessem. Tehát ez lett volna az a pár készlet, amit most szerettem volna kicsomagolni és megmutatni nektek. Ezekről hamarosan videót fogok készíteni, mindegyikről külön-külön, és kíváncsian várom, hogy mit gondoltok, melyikre vagytok ti a kíváncsiak, melyik készlet tetszik nektek ezek közül a legjobban. Ez lett volna a karácsonyi unboxing videó, remélem, hogy tetszett. Kíváncsi vagyok, hogy melyiket szeretnétek megnézni leghamarabb. Valószínűleg, mivel a karácsony van most a legközelebb, így a karácsonyi LEGO készlettel fogunk kezdeni, de hamarosan mindegyiket megtaláltok majd a csatornán. Ha eddig még nem tettétek, kérlek iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, ezzel támogatva minket. Találkozunk nem sokára, és áldott békés karácsonyt kívánok mindenkinek. Sziasztok!